Szia, ebben a videóban azt mutatom meg, hogy a tototip.hu-n elkészített szelvényedet hogyan tudod a Szerencsejáték ZRT-nél online szelvényfeladással elküldeni. Itt, hogyha rákattintok erre a menüpontra, akkor itt látható ez a valami. Most ezzel mit kezdjél, ugye ez a kérdés? Hát azt tudod kezdeni, hogy itt rákattintasz erre például a jobb gombling nyitása új ablakban. Itt kijön a gyors szelvény kitöltés, és először belépek. Majd ugye hova tudod ezt bemásolni? Hát fogom ezt az egészet, most ugye mivel 100 darab szelvényt jelöltem ki, ezért kijelölöm az egészet, és azt mondom, hogy másol. Ide átjövök, ebbe a kis egyes mellé ez a trükk, ide kell a beillesztést benyomni, ez most nem is látszik, de bekerült, és aztán azt mondom, hogy kosárba. És várakozunk. És voilà, itt van 100 darab szelvény, összesen 7000 forint fizetendő. Hát ilyenkor be kell fizetni az egyenleget, és nem elég, hogy befizeted az egyenleget, utána még a kosárba vissza kell menni, és utána a kosárba meg kell nyomni, hogy akkor feladod ezeket a szelvényeket. A kosarat azt itt fölül a kosár megtekintése gombra lehet elérni, és utána lehet azt mondani, hogy akkor feladod a szellókat. Szóval, itt vagyunk, és azt mondom, hogy visszajövök, és ezt a szelvényszámot fölveszem mondjuk 200-ra, csak hogy ne legyen túl sok. Azt mondom, hogy oké. És ha idejövök most az online szelvényfeladásra, és itt beletekerek valahova így nagyjából a közepébe, akkor fogom látni, hogy van közt egy-két enter. Ez azért van, mert egyszer csak 125 szelvényt enged ezzel a módszerrel föltölteni, és így elválasztom, hogy ezt akkor most kijelölöm, Ctrl-C, ha jövök a szerencsejátékhoz, akkor a gyors szelvényfeladást, azt megnyitom így a Ctrl bal klikkel, és akkor ide jövök az egyeshez, Ctrl-V, és megnyomom, hogy kosárba. Akkor belekerül az a 125 darab, amit az előbb kijelöltem. Mindjárt fogjuk látni. Kicsit gondolkozik rajta. Volt már olyan egyébként, hogy nem működött ez a szelvényfeladás online, úgyhogy érdemes nem az utolsó pillanatra hagyni, meg jó, ha van a B opcióként egy nyomtatás, de a esetek többségében azért jól működik, úgyhogy lehet használni. Még a kicsit lassúcska is. Mondjuk a nyomtató se gyorsabb, úgyhogy talán ezt így érdemesebb csinálni. Na, lássuk. Betöltötte. Itt is van 8750, és akkor utána fogom, és akkor kijelölöm a másik felét. Ezt, arra is nyomok egy Ctrl-C-t, és akkor megint ide jövök, hogy online feladás, Ctrl bal klik, nyit egy új fület, ide jövök, hogy egyes, megnyomom, hogy Ctrl-V, megnyomom, hogy kosárba, és hogy történik? Újra megnyomom, hogy kosárba? Lehet, hogy nem vette be. Nem úgy tűnik. Na. Újra töltöm. Na most azt mondom, hogy Ctrl-V. És kosárba. És most megint nem működik a nyomajásoknál. A lényeg, hogy ha működne, akkor ez most ugyanazt csinálná, még több szelvényem lenne, és a végén itt a kosár megtekint, hát ha be lenne fizetve, akkor el is tudnám küldeni. Hát ezt a véletlenszerűen választott szelvényeket nyilván nem akarom föladni, de az a lényeg, hogy akkor ezt itt el lehet küldeni ugyanúgy. Csak hát látjátok, hogy milyen gyors, biztos nincs pénzük szerverekre, meg hogy egy ilyen pár játékot föl lehessen adni, kicsit furcsa, de ez most így működik. Hát köszönöm a figyelmet, remélem, hogy neked sikerülni fog, és te föl tudsz adni ennél több szelvényt is sikerrel. Nem jársz úgy, mint én, és most jó kicsesztem magammal, mert most ezt a 25 szelvényt most egyesével törölgethetem innen ki. Úgyhogy el is búcsúzom, hogy ezt neked ne kelljen végignézni. Jó játékot és sok nyereményt kívánok neked!